Mondtam, hogy csapda. Mármint, hogy zsibét. Nem halt ő meg. Aww. Hey. Are you okay? I'm making everything worse. You're not. Hey, you're not. We can do this. Come on. Where to next? Can't stay here. I don't know, Jonah! What was that clue? The heart of the serpent, something... The heart of the serpent is in the cup, near the many stone faces. And what kind of cup are we talking about? Some kind of chalice? A chalice that's not very mine. Wait. It's not mine. The clue was left by a 17th century missionary, Andrea Lopez, a Jesuit. Igen, ezt The tudtuk. serpent in the chalice is a symbol of Saint John. We're looking for a Christian holy site. Like a Church of San Juan? That's a pretty common name. Could be dozens. Not within trekking distance from Paititi. Come on, the road is this way. We'll get out of here, talk to some people. Okay. What would I do without you? Azt a minden. Azért hagyott maga után egy kis nyomat. Azért volt egy mental breakdown, de azért hagyott maga után egy kis nyomat a leányzó. Tegnap úgy meghúztam a hátam gémmel, és közben, hogy beteg Szabin vagyok, mert nem forog a fejem. What? Jézusom, jobbulást kívánok! Mi történt? Ez hogy sikerült? Heart of the Serpent. Wow. Vissza Peruba? This is it. Church of San Juan. Azt nem mondta, hogy ide rejtette volna el. Let's split up. I'll look for signs of Lopez. We'll ask around, see what we can find out. My friend Sarah's an archaeologist. She works near here. You wanna go see if she knows anything about your riddle? És megtalált. Őt le tudom stabízni? Nem tudom mi. Nem is tudok millizni. Akkor miért fontos, hogy itt egy tyúk? Le se tudom lőni. Mindenem tele van. Könyörgök, adjatok egy alaptábort. Könyörgök, adjatok egy The alaptábort. stone faces have always been Sarah's obsession. Most people come here looking for treasure, but Várjál, not de... Sarah. She just wants answers. De most itt mindenki világít. Mindenkit körbe tudnánk kérdezni? Vagy... Egy csomó minden van, és nem tudom kilútolni. Ahol nem fogok találni, így... Oh, egy láma! Wait! Wait! Ott van! Hát a simi-simi? És ezt még le akar csókolni, hát... Bocsánat, ez itt eltévedtem? Mesébe vagyok, ott elvarázsolt királyfi van a láma helyén, vagy mi? I'm sure it's not as bad as you think. Abby, can you help me with this? It's broken. Hold on. Are you that Lara? Croft? I am. I recognize you from your picture. What's your interest with this place? I'm following a riddle. The heart of the serpent is in the cup near the many stone faces. The stone faces. That's why I'm here too. I don't want to step on your toes.
It's the serpent in the cup I'm really looking for. Well, I can tell you the faces have been here for at least 400 years. According to documents in the library, they keep watch. Legend has it, they're guarding a secret crypt. A crypt? We've never been able to find it. As you can imagine, that's what drives the treasure hunters crazy. But if the infamous Lara Croft is as clever as they say she is, well, if you were to find it, you might be doing me a favor. You think I should start at the library? Yes, it's over by the cemetery. It's one of the oldest buildings here. Make sure you credit me if you find anything. Thank you. Aww. I will. Ilyen párbeszéd szerintem nem is olyan volt még a játékban. Már hogy nincs egy alaptábor. Abby's friend mentioned a crypt somewhere around the library. I'll meet you there. Valahol csak raktok tüzet, nem? Lámák, birkák mellett valahol. Ó, ez kell. Ír az biztos, hogy kell. Elnyomkodtam egy jó párat. Bocsánat. Hát nézd meg, hát mekkora pofátlanok vagyunk, hallod? Átugrottunk a gyereken. Konkrétan róla pattantunk le. Ó, ez itt mi? Helyreállított dokumentum. This is an official document issued recently by the Holy See. In consideration of this mission having been badly damaged by an unusually violent and entirely unexpected volcanic tremor, they sent requests to every Spanish-speaking diocese, asking them to consider sending missionaries to restore and rebuild this holy site. Ilyet kértek? Rengeteg a side mission. Rengeteg. Hopp, ott is van egy zászló. Az legalább plusz XP. Nem tudom, hogy ez a zászló felvonós díj, ez itt van kizárólag ezen a része. Ó, ez hír. Mert akkor meg csak meg kéne találni ezt a pár darab. Ó, ez olvas. Ez egy napló darab? Dokumentum a misszió helyszínére, akkor nem. This document describes the founding of the mission. There were 4 solar eclipses in this region around that time, in 1521, 1538, 1539, and 1543. Spanish missionaries reported that during each one, a vision of John the Apostle appeared on this site. So in his honor, the mission of St. John was built here in 1544. Tehát akkor ezért lett ide építve. Ó, Jézusom! Már értem. Már mindent értek. Szia, Patrik! Szia! Szia, Geri! Sziasztok! Hogy vagytok? Mi újság? Pillanatot adjatok, kérlek. Bugaza. Oké, szóval... So there's a crypt around here somewhere. Ja, igen, a kripta, persze, mindjárt zászlót akartam keresni, by the way. Ilyen épületekben minek lenne? Ez nem térkép darab, nem? Az a baj, hogy ez megint egy akkora terület, hogy mire én ezt körbefutok minden zászlóért. If Lopez is involved, there's bound to be a trick. That's a solid theory. What about you? Did you find anything? I got a pamphlet. 7 steps closer to God. Who knows? Maybe it'll help. Strange there are only 7 stations. This must be based on an older tradition. Jesus takes up the cross, falls the first time, meets his mother. Then Veronica wipes his face before he falls the second time. Then he is crucified and finally entombed. Ha? És ez miért különös, hogy csak 7 van? Azokat se fogom, vagy ezt le tudom talán szedni, várjál?
Engedje? Jó, várja mindjárt. Aha, ez is tele van. Akkor az is biztos, hogy tele van. Ott egy stabby. Ó, ez kell. Ez kell. Stabby is. Amúgy? És tele van. Nem tudok semmit lootolni, mert nem tudok semmit upgrade-elni. Ez annyira kellemetlen. Feels like a mausoleum. Means we're on the right track, right? Jonah, I feel something. We're getting close. Let's look around for signs of Lopez. Lopez nyomait kéne megtalálnunk, de mit keressek? Naplót? Vagy... Hallod? Most ez mi? Halló? Ez... Na, megjövünk, azt szétcseszünk mindent. Na, ez elég nyom, nem? Under his wings you may seek refuge. Under his wings. Nem, itt nem. Itt is van valami. And an eclipse. Aha. Itt van a napfogyatkozás a kócsaggal. Felfestve a falra. Könyveket nem is kell keresni, meg semmi? Ó, itt is van egy. Van mögötte valami? Aha. This cross. It looks like it's from the 17th century. 17. századból származik, de ezt így ráépítették. Itt van valami. Ez egy napló darab? Itt van. 8. The door closed and a silence settled, so great and so vast I held my breath for fear of breaking it. Lopez turned to me, his eyes wild, a smile screwed across his face. He came toward me, arms outstretched, and for a moment fear flickered across my heart. But he pulled me close, his fingers digging into my shoulders. I found it, he whispered in my ear, and releasing me, he wandered through this room. Walls of pure jade reaching up to the heavens, completely covered in intricate etched mosaics and carved figures. I followed at a distance as he approached an altar and watched as he lifted a silver box from it. Akkor tényleg itt van. Akkor tényleg itt volt a szerence. Tényleg ide hozta Lopez. Nemrég végeztem egy kis PUBG mobillal. Kiégtem rajta, milyen random csapattársak vannak. Hát... Ez sajnos ez abszolút nem az én világom. Én csak azt látom, hogy mennyire rage-elnek rajta emberek. nem is értem, hogy akkor valaki miért játszik valamivel, ami ennyire felideges. Már most ezt nem rád mondom, vagy bárkire személyesen, csak nem értem. Itt is van egy napló darab. 26th of December, 1603. Lopez woke me, having already prepared a Spartan breakfast. This is where we were meant to be, he said, a cold determination in his voice, so very different from how he acted just the day before. I finished my meal as he spoke of holy retribution, how he had acted in error, but now God had put his hands on his shoulders and shown him the path to walk. We will spread the true word of God from this small mission, he said, pointing to an adobe building just beyond the stone faces. We will prepare the path for the chosen one to follow, for only he who does will be worthy of this box. De ez az, hogy ugye már többször is volt erről szó, hogy mert csak a kiválasztott tudja majd fog képes átmenni ezen az egész úton, meg a kiválasztott itt is írja, hogy csak ő lesz méltó rá, hogy kinyissa a szelencét. Nem tudom, hogy ezt kire akarna utalni még. És ennyire egyértelműen nem tudom azt mondani rá, hogy persze ez Lara.
Nagyon jó játék, igen. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon jó játék. Ja, most tartunk, most ez a 3. rész a Shadow-val, és imádom. Nagyon-nagyon-nagyon szeretem. Szia Zumi, szia Silent, hogy vagytok? Sziasztok! Jonah, this book describes a stranger's arrival at the mission. He founded the sect of 7. Maybe that was Lopez. Like on the pamphlet. We must be getting close. We should keep looking. Itt is vannak könyvek ezekben, nem? Nem. Ó, itt is van valami. Szent János apostol ábrázolása. John, son of Zebedee, one of Jesus' apostles, also called the beloved disciple. He and his brother James were known for their impetuousness and temper, which prompted Christ to start calling them Boanerges, sons of thunder. John is credited with writing 5 books of the New Testament, the Gospel of John, the 3 epistles of John, and the Book of Revelation. He's the patron saint of love and loyalty, as well as writers, publishers, and scholars. One of his symbols is a serpent in a cup, which is linked to his patronage of victims of poisoning and burns. Átmegyünk nagyon ilyen keresztény izébe. És tollak vannak, azt se tudjuk felvenni. Ilyen keresztény vonalra. Nem gondoltam, hogy ide fogunk kikötni. Pajtitiről. Nem hazudok. Ó, itt is van valami. The sun will be darkened, and the moon will not give its light. Jonah, those 2 Bible quotes. The sun will be darkened, and under his wings you may seek refuge. What does it mean? That's it. Look for a heron and an eclipse. Ó, csak ott is a napfogyatkozás. Hát ez meg ott volt alul. Még egy napló darab? Démonok visszaverése, egy vázlat. This roughly drawn sketch shows St. John repelling a demon attack. Perhaps they plan to have this as one of the frescoes in the mission. Akkor csak freskónak tervezték, jó? Akkor semmi. A kócsag meg a napfogyatkozásnak a festménye itt volt lent. Lehet, hogy még találunk itt valami naplódarabot, vagy valamit. Aha! De la Cruz megérkezik. Brother de la Cruz appeared one day, emerging from the jungle, breathing new life into the mission. There were just the 3 of us when he arrived, and Sister Dorothea had been ill for many weeks. He and his associate began to work that first day. By the next week, de la Cruz had recruited a workforce of 3 dozen. They have prepared the bell tower and worked the fields, planting crops. Brother de la Cruz aims to make us self-sufficient. We'd spent so long alone out here, I'd worried we'd lose God's ear. Lo and behold, we not only had his ear, but he sent another to act as his hands as well. A de la Cruz ide is eljött, de hát akkor ő már előtte tudta, hogy a szelencét elvitte López. ¿Cuántos años? Májusi napot becserélted a maira, hogy legyen 2 egymást követő pihenőnapod? Na. Akkor most már biztos, hogy ki tudod magad pihenni. Nagyon remélem. A firkantott versecske. Stone faces weep as Jesus creeps along the dolorous path. Too many died. More will still, and more will still, and more will still. His light leads the way. Húha! Ez nem volt egy kellemes vers, azért valljuk be. Jó, oké. Itt akkor már nincs semmi. Ez nem egy olyan vers volt, amit Petőfi is megirigyelt volna, úgyhogy hagyjuk. Csak kócsag lent volt a nappal. Szerintem itt már mindent átnéztünk viszont. Szerintem.
És szétverünk mindent. Mural under here. Van egy Jonah csak kézzel, még mi mással, mint a csákánnyal. Na, mi van ott? Mi van ott? Jézus keresztre feszítésének az útja. The true cross. Is that what I think it is? The silver box. Oh. It's unmistakable. Jesus takes up the cross. These are the stations of the cross. But there's a bunch missing. Before 1600, there were only 7. This could date back to the time of Lopez. This is one of his clues. Yeah, it's the kind of thing he does. All right. Let's see if we can find a cross lying around here somewhere. Keresztet. When we find the box, how do we get Itt is van egy naplódarab. We'll find a way. Ez is egy szerránó naplójából egy darab. 25th of December, 1603. It has been 4 days since we turned away from the city. We traveled in silence and in circles, guided by a confusion of grief, relief, and celebration. Lopez and I exited the jungle and landed in a clearing, under the gaze of several faces carved into the side of the mountain. Lopez had an episode, as he later called it. He threw himself in front of the faces and screamed for forgiveness. The heaviest sin on his heart was abandoning Perez to the strange warriors. They had grown close over the journey. Try as I might, I could not console him, so I built a fire and waited, as he decreed his actions and pleaded for forgiveness from the silent stone faces. Vajon meddig voltak itt? És akkor Lopeznek például a holtteste hol van? Tuti biztos, hogy I can only imagine. csináltak neki egy sírt, vagy valamit. Miért tudom újra megnézni? Wings you may seek refuge. Többit nem tudtam. Többit nem engedte újra megnézni, vagy csak nem vettem észre. Keresztet, keresztet, keresztet. Hol találok én keresztet? Jonah? Freskót keres... Ó! És van valami? Még egy naplódarab. Nagyon jó, kezd teljesen összeállni. De la Cruz elmegy. The others are worried that brothers de la Cruz and Serrano will not return. I have so far maintained they will, that they always have. But in my heart I am beginning to believe we have seen the last of them, and that grief weighs heavily. We will continue their work. Either they will return to find we have not forgotten the teachings, or they will look down on us from above and bless our continued labors. Akkor itt de la Cruz is egy... Ja, de ezt a keresztet mond? Jaj! Yeah. Jesus takes up the cross. Help me lift this. Eszembe se jutott, hogy ez itt van már. Wow! Na menj már! That actually worked. Húzd meg! Looks like a long way down. Let's see where this leads. De ha több száz éve ott van, én óvatosabban ugrándoznék rajta. Wow. Nation 2. Jesus falls the first time. There's an inscription. Ez jó volt, oké. Ambulate dum lucem habitis. Walk while you have the light.
Míg világosságunk van. Be fog záródni a... Wait, ez mi? Ó! Oh. Kukucs, várj, nem húztam eléggé hátra? Létezik? Még egy picit, nem? De, aha. Köszönöm a lurkot. Jézusom, mennyi van itt. Wow. Hát ezek felkészültek, na. So that the darkness may not overtake you. Sounds like a hint. Or a threat. This looks like the Virgin Mary. Station 3. Jesus meets his mother. Akkor 7 ilyen... A 7 stáción kell végig mennünk. Mi van itt még? Más nincs. I'll give you a boost. Oh. Hey, it worked. Tényleg a fény fog minket így végigvezetni. The light leads this way. Ez lesz a neved, mert hogy Void? Nice. What happened to these people? It looks like the light activated something. Lara! Are you all right? You're lucky it was a little rusted. This must be Station 4. Yeah. Let's have a look at these frescoes. Hát azért, figyelj, ez fight volna, tehát hogy... De ezek ilyen... Jézusom, oké. Okay. Hát ő neki nem volt ilyen szerencséje. Someone else got close. He wasn't as lucky. Igen, neki nem volt ilyen szerencséje, hogy nehezen jött ki. És van valami? Looks like he's accepting the cross here. Ha? Így fogadja el a keresztet. Tudunk ezen fordítani majd. Itt van még egy. There's a woman in this one. Ezen van egy nő. Ez lehetett, aki letörölte az arcát? These people look like they were tortured. Hung up in the ceiling. I don't think this was just a crypt. I'll get it. Ja, hogy mindegyiknél így nyílik ki egy izé. Aha. Station 5. Jesus falls a second time. Aha. Nem lehet kellemes a légkör ideben. Wow. Lara, is that what I think it is? The stations of the cross again. But with mummies. Isn't this sacrilegious? Not necessarily. They could have been paying the ultimate homage. Or they were just sick. This must be Station 6. Looks Itt like is these itt are- vannak. These ones are posed like monks. Think he's taking up the cross.
Jesus, nailed to the cross. De ezek... So Lopez staged the whole Hogy haltak meg? Vagy ezek... Mert oké, hogy múmiák, de hogy... I think this was a place of worship for an underground sect. Literally. I guess this is a sect from the pamphlet. She's wiping his face, I think. They're lifting him. I'm glad I wasn't around when Lopez was. They're carrying him. That inscription. Do not fear those who kill the body, but are unable to kill the soul. Is that meant for us? Don't let Lopez get in your head. He's caused enough trouble already. Okay, let's do this. Hogy ez be is zárta, aha. Neki mentem és összeestek? What the... Mi a... Hogy elfekszenek? Végig vagyok az egész termen? Wow, psycho! What the... Nagyon-nagyon szépen köszönjük ezt a rengeteg támogatást. Mi? Ez pont ide illik, látod? Wow! Nagyon szépen köszönjük. Ez nagyon kedves. Ezek is összeesnek? Ők nem esnek össze amúgy. Nem, ők nem esnek össze. Ők viszont össze fognak esni. Ez nagyon creepy! Kicsi krumplik lettek. Nagyon szépen köszönjük. Not sure. Maybe it's on the pamphlet. Pici krumplik lettek. Várj, de nekünk most akkor össze kell raknunk amúgy a sorrendet? By the way. Tehát mindegyik oldalon, hogy melyik volt előbb, melyik később? Vagy most a simán csak ennek a lépésnek kell megvilágítani? She's wiping his face, I think. They're lifting him. Felemelik, They're carrying him. meg elviszik. De az, hogy elviszik, az már az, amikor leszették a keresztről, nem? He's carrying the cross. Mert itt viszi a keresztet. He's taking up the cross. Itt viszi a vállára. Jesus, nailed to the cross. Jó, akkor itt veszi a vállára. Itt viszi a keresztet. Van, hogy megtörli az arcát. Itt van, megtörli az arcát. Itt emelik fel. Ott szegezik ki, és utána elviszik. Csak... Várjál. De... A sorrendben szerintem így lenne. De nem úgy néz ki, mint hogyha mind a 6-ot meg kéne világítani amúgy. Szerintem csak kimondottan a 4-et kellene, nem? Azt írjuk, kövesd a kereszt állomásait. Az úgy rendben van, csak... Mi van akkor, hogyha ezt ide toljuk a fénybe? Ezt kell forgatni? Aha, így kell forgatni. What's the first step of the crucifixion? Not sure. Maybe it's on the pamphlet. Nem tudom, mi az, amit mond Jonah, hogy mert azon lehet, hogy rajta van. Jó, az biztos, hogy akkor ez lenne az első.
Ez a hang. De itt föl ne kelljen nekem bármi, mert megbolondulok. Ez lenne az első, nem? Hogy viszi, vagy hogy felemeli a keresztet. Így. Ezt be kéne forgatni. Pont nem a jó irányba tekerem. Miért rángatja ez? Annyira idegesítő. Hogy viszem át a fényt? Ezt kéne tekergetnem addig, míg oda át nem megy? A másik irány. Hoppá, éppen most szúrtuk telibe Jonah. Meg megint. Jól tűri, amúgy. What's the first step of the crucifixion? De hogy viszem át a fényt ide? Mindenképpen ezt az oldalt kell előbb megcsinálni. Ez volt az, hogy leveszik, ugye? Az meg, hogy elviszik. Tehát akkor előbb törli meg az arcát. De nem értem, hogy akkor miért nem a másik oldallal lehet kezdeni. Ez nekem picit fura. Haj! Jó, hogy ebbe így bele is... Jó, oké. De hogy viszem át a fényt a másik oldalra? Tudom, hogy nem ez az első, és azért nem értem. Hogy tekerem én ezt el? Halló? Ezzel kéne kezdődnie. Ez csak ezt a 3-at fogja megvilágítani, nem? So Lopez staged the whole crucifixion with mummies? Seems sacrilegious. I think this was a place of worship for an underground sect. Mert amikor eltekertem balra, akkor tovább nem lehetett tekerni, abszolút. Itt se lehet tovább tekerni. I'm glad I wasn't around when Lopez was. A másik oldalra kéne a fény. That inscription. Do not fear those who kill the body, but are unable to kill the soul. Is that meant for us? Don't let Lopez get in your head. He's caused enough trouble already. Okay, let's do this. Ó, megint el tudjuk taposni a krumplikat. Na, de tényleg, hogy a fenébe hozom én ide át a fényt? Először lenne az, hogy viszik. Ez nem azt jelenti, hogy levették a keresztről és viszik a holttestét, hanem viszik el. Nem lehet tovább tekerni. Wait, és hogyha... De nem, mert innen kell, hogy ide át... Tehát, hogy itt megtörjön, innen nem vihetem el. Megnézzük, max meghalunk. Jó, hát... Az a baj, hogy látom, hogy a másik oldalon van, csak nem jövök rá. Hogy kéne átvinni ezt a szutykot. Nincs itt valami további sín, hogy ide át tudom? Nem, nincs. Ez lenne a legelső, itt a középső. Hogy felemeli. Igen, ez lenne a legelső. Szia, Szanauta, halihó! Mi újság? Nem tudom, ezt nem lehet sehogy tovább vinni? Tehát elmegy belőle az nem?
Na, ebből mindenhogy kijön. Meg az volt, mikor megtörli az arcát, ugye? Létezik, hogy ez lenne a... Nem, mert ezt megnéztük, nem? Azt megnéztük. Az akkor van, mikor egyszer tehát másodjára elesik. Ugye? Az első meg a második között. Azt hiszem. Tudsz, hogy könnyebb, mint aminek gondolom. Nem látom át. Megint. Nem jövök rá, hogy kell átvinni a fényt. Lehet még jobban betekerni. Várjátok. A másik irányba. Nem lehet. Se egyik, se másik irányba. Csak ezt nem próbáltuk még meg, úgyhogy ez se lesz jó, mert ez se az első volt. Hogy de? Ez fura. És már csak ezt kéne eltalálni hozzá. Akkor hátrébb. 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 Na, úgy. Eléri, jó? Akkor nem úgy kell sorba rakni, hogy én gondoltam, hogy konkrétan úgy stációk. Vagy mi esett le innen? Ez volt a... Akkor leemelik a keresztről? Akkor nekünk már csak az kell, hogy... Teljesen a végén van, nem? Nem mindjárt meglátjuk, ha nem, max nem. A stációknak a részeit kellett csak nem azt, ahogy először gondoltuk, hogy mindet. What the hell happened here? Lopez had his disciple wall him in and then... bang. No witnesses? Ott a szelence a kezében, vagy ott van. Ott van! Only the hands of the righteous one may seize destiny from mine.
guess it's you then. He led us on this goose chase. He sabotaged every clue. Igen. All to keep this box from Trinity. And the people of Paititi. He was totally consumed by it. Wow, wow, wow. Oké, oké. Gdzie tam jest? Granat? Probléma? Au! Kéne valahol Bobby, amúgy. Any bubble? Na még egyszer. Úgy. Jézusom, mennyi halott. Rosszul vagyunk, rosszul vagyunk. Nem jó, nem jó. Nem már, hogy itt a Trinity. Nem! Where is she? I don't know. I just need the box. Fuck you! Well, I guess we're done here. Stop! Let him go! Release him, and I will give you the box. Lara, what are you doing? I've lost enough people. Téged külön ki foglak írni, de nagyon csúnyán. I know you have. Your father was brilliant. He was taken from me before I could know. He was my friend. But he was obsessed, relentless. You didn't know him. He refused to see the potential for destruction in his work. He had to be stopped. What? You had him killed. He was going to lead the public to Paititi. Everything I love, everything I fought for. My world would have been destroyed. And what about my world? You can't think it's the same. It is to a 9-year-old girl. I was a child. There was too much at stake. An entire civilization, hundreds of years of independence, thousands of lives. I had no choice. There's always a choice. It's not too late. You can honor Unuratu and restore the sun. No.
The threat must be removed. You're a low, selfish, murdering coward. And you, Lara? How many lives have you ended? In pursuit of what? Lara, go! Stop him! Pedig nem szólalok meg. Hát ez mi? Megőrülsz. What the hell? What the hell? That Rourke running past just now?